Na, ezt a videó előtt elmondanám, hogy ugye külön akartam felvenni a videót, meg a hangot, de nem sikerült jól összeszerkeszteni. Tehát most így lesz. Na, akkor ez a második része, amit tud egy AMD Radeon R7 360, tehát kezdjük. Mint hogy most kezdjük. És ja, nem köszöntem be, tehát sziasztok. Hát ugye Cségóval kezdtem, bent, hogy csak ezzel próbáltam ki, normál bot módba, ment egy gyakorlás deathmatch módba, ahol csak botok vannak. És nem működött az MSI Afterburner a Cségón, ezért a Steam-es megoldás kellett használnom, ami ott van, hogy bal felhent, hát kb. Olyan 50-60, de akár 70 FPS-t is el lehet vele érni. Ja, és 1080p high beállításokon vagyunk. Tudom, egy kicsit úgy beszélek, mint egy bot, de mint egy robot, de nem baj. És ott van bal fent, ott csak ugye kitakarja, ott van. Ugye az egér mutatómtól nem megy. Tehát így egyből mellette, és ott lehet nézni az FPS számot. Most, de a tehát általában 60, 50, 3-4 FPS van ezzel a videókártyával. Tehát, ja, meg majd futtatom rajta egy benchmarkot is. Azt mindjárt mutatom. Most mindjárt már fogom mutatni. Csak várni kell, mert ugye videón nézem. Azt, ja. Na, most csinálom a benchmarkot, és elmondjam, milyen az érdekes, hogy a FireMark benchmarkom, vagy a GX3D, tehát a benchmarkom már működött a MSI Afterburner, tehát ott is mutatja. Tehát ez így nagyon jó, de legalább meg lehet nézni, és ott írja, hogy tehát hogy a hűtő hány fordulatszámon megy, a videókártya őfoga és kihasználtsága, és én egyébként nagyon tudom ajánlani ezt a videókártyát, mert jó, meg akinek nincs sok pénze, annak tökéletes. Tehát, ja, így ennyi lenne a videó. Sziasztok!